Kisgyermekkoromtól tanulok keleti harcművészeteket, hozzá szervesen kapcsolódó egészséges életvezetéssel karöltve, melynek hatására elkezdtem gyógyászatot tanulni. A testnyelvezete közel állt hozzám, hisz a harcművészetek során a test használatának hatékonyságát kerestük, a tökéletes mozdulatot. Kezeléseim során célom megérteni a problémák mögött megbújó valódi okokat, nem pusztán a tüneteket átmenetileg enyhíteni. Így ívelte át tanulásom útja a keleti tradicionális és a modern, tudományos alapokon nyugvó nyugati kezelési metódusokat. Tanulmányaim magukba foglalnak integrált manuális terápiát, ahol egy olyan komplex látásmódot kaptam a test összefüggései kapcsán, ami specifikus vizsgálatok által segít megtalálni a tünetek gyökerét és kezelni azt. Gyógymasszást, amin keresztül mély anatómiai ismereteket szereztem. Tanultam sokak által úgynevezett lágycsontkovácsolásként ismert, de nyugati tudományos alapokon nyugvó manuális technikákat, amelyek precízek és mindig vizsgálatokkal kezdődnek a teljes biztonság érdekében. Köpölyözést, ami kiválóan alkalmas a különböző mozgásszervi fájdalmak kezelésében. MET izomenergia manuális technikákat, melyekkel hatékonyan lehet a test egész struktúrájára hatni. Tanultam miofasciális és triggerpont kezeléseket, ezek nagy segítséget nyújtanak a befeszült izomzat kezelésében, továbbá nagyon jól alkalmazhatóak sportolóknál a teljesítmény fokozására, illetve prevenciós céllal. Kineziotép használatát, ami segít hosszabb távon megtámogatni a kezelést a tép által nyújtott folyamatos ingerek hatására. Aki hozzám látogat, annak tudnia kell, hogy igazán tartós változásra csak közös munkával vagyunk képesek.